2013. októberében a kormány kiemelt fejlesztési területté nyilvánította Miskolcot és térségét. A határozat kiemeli, hogy a 2014-2020 közötti Európai Uniós időszakban biztosítani kell a forrásokat Miskolc fejlődéséhez. 2013. novemberében az elmúlt 4 év legnagyobb zöldmezős beruházásáról született döntés, amely legalább 1000 új munkahelyet fog teremteni Miskolcon. Tudjuk, hogy mit kell tennünk a jövő Miskolcáért. A városok a múltjuk értékeire építkeznek. Miskolcnak számtalan értéke van, amire büszkék lehetünk. Folyamatosan szépülő belvárosunkra, az ország első kőszínházára, nemzetközi hírű kulturális fesztiváljainkra. A megvalósult egészségügyi fejlesztésekre. A Bükk-hegység lábainál elterülő városunk környezete egyedülálló. Büszkék lehetünk Lilafüredre, a Diósgyőri várra és a Tapolcai barlangfürdőre, amelyek egyre több látogatót vonzanak városunkba. Iskolavárosi múltunkra, egyetemi hagyományainkra. A város elindult a korszerű, magas hozzáadott értékű gazdaság felé. Több száz új munkahely jött létre, csökkent a munkanélküliség. Megfogalmaztuk elképzeléseinket, de a jövőképünkbe szeretnénk beépíteni minden miskolci javaslatát, véleményét. Hogyan fejleszthetjük a város közlekedési rendszerét? Hamarosan befejezzük a Zöld Nyíl projektet, forgalomba állnak az új villamosok. Villamos pályával kapcsolhatjuk össze a város pontjait, a vasútállomást, a nagyobb munkahelyeket. Csökkentjük a környezetterhelést. Az úthálózat fejlesztésével mérsékeljük a belvároson áthaladó forgalmat. Tovább építjük a kerékpárút hálózatot. Gázüzemű buszokkal korszerűsíthetjük a tömegközlekedést. Az országos közútfejlesztések, például a Kassára vezető autópálya még jobban bekapcsolhatják a várost Európa vérkeringésébe. Az Y-híd megépülésével gyorsabban megközelíthető lesz a Tiszai pályaudvar és a Martin kertváros is. A Tiszai pályaudvar egy komplex közlekedési kereskedelmi központtá válhat. A sportlétesítmények egy átgondolt koncepció alapján újulnak meg. Az MVSC sporttelep teljes felújítása után az öttusa, a szertorna, a röplabda és a küzdősportok európai színvonalú központja lehet. Minden városrész funkcióját újra kell gondolni, együtt kell újra terveznünk. Közösen megálmodjuk és megépítjük a város főterét, ami a mindennapi találkozásaink, fesztiváljaink és ünnepeink helyszíne is lehet. Megújítjuk az elhanyagolt belvárosi épületeket, megtalálva a funkciót, hogy hangulatos, vonzó városi környezetet teremtsünk. A történelmi avas páratlan érték, amit kihasználva megújítjuk a borturizmust. Együtt kell terveznünk és megoldanunk a problémáinkat. Az avasi lakótelep ad otthont nagyon sok miskolcinak, ezért az avasnak tényleg otthonnak kell lenni. Befejezzük a fészekrakók kiköltöztetését, folytatjuk a panelházak felújítását, a környezet megszépítését. Biztonságot teremtünk az avason. A jezsuita gimnáziumban létrejöhet egy kulturális és sportközpont, ami a városrész közösségi központjává válhat. A geotermikus energia még szélesebb körű felhasználásával és a lakások korszerűsítésével a környezetvédelmi haszon mellett tovább csökkenhetnek a rezsiköltségek. Miskolc magasabb fokozatba kapcsolt.
A gazdaságfejlesztés központjában a magas hozzáadott értékű termelővállalatok további letelepedése áll. Újabb ipari parki területeket alakítunk ki az új befektetőknek. Így lehet az országos átlagnál magasabb a foglalkoztatottság. A Takata csúcs technológiát hoz Miskolcra. Egyre több szakmunkás és mérnöki munkahelyet teremtünk a városban. A Miskolci Egyetem a régió tudásközpontja. A város, az egyetem és a gazdaság szorosabb összefogásával a kampusz kiemelt innovációs és kutatóközponttá válhat. Az anyagtudomány, a mechatronika, a környezettechnológia és az informatika területén a kutatási eredmények a helyi gazdaság teljesítményében is megjelenhetnek. Ha több élelmiszert termelünk meg helyben, akkor az önellátó város felé mozdulunk el, ami sok munkahelyet teremt az alacsonyabb képzettségekkel rendelkezőknek is. Az energiatermelésben előtérbe kerülnek a megújuló energiák. A megújuló energiaipar munkahelyeket is teremt. Miskolc jövője, gyermekeink jövője. Tovább folytatjuk a megkezdett óvoda és iskola felújításokat. A mindennapos sportolás lehetőségének megteremtése érdekében a felújított iskolákban új tornatermek épülnek. A gazdaság fejlődésének egyik kulcsa a kiváló szakképzés, ezért fejlesztenünk kell a szakképző iskolákat, például egy mechatronikai oktatási centrum megépítésével. Miskolc a tehetségek városa. A művészeti képzés feltételeinek javítása hozzájárul a város kulturális életének fejlesztéséhez. A kreatív ipar sok miskolci fiatalnak jelenthet jövőt a városban. A turizmus javítja a város ismertségét, elismertségét és foglalkoztatásbővítési lehetőség is. Rendkívüli adottságaink vannak, de újszerű turisztikai attrakciókat kell megálmodnunk, ami még több látogatót vonz Miskolcra. A városnak sok sportágban van komoly hagyománya. A Csorbató környezete alkalmas lehet arra, hogy nemzetközi kajakkenu versenypályát alakítsunk ki. Ez a fejlesztés a versenysport mellett vízparti szabadidőközponttá is válhat. Tervezzük meg Tapolca jövőjét. Tudjuk, hogy Miskolc-Tapolca nélkül nincs miskolci turizmus, ezért meg kell oldanunk Tapolca méltatlan állapotát. Célunk, hogy még több szolgáltatással várjuk a kikapcsolódni, gyógyulni vágyókat. Itt vannak Miskolc gyökerei, aminek a bencés apátság részleges helyreállításával állíthatunk emléket. Sok év után 2014-ben első ütemben egy sportmedencével megnyílik a strand, a második ütemben megépül egy európai színvonalú élményfürdő. Miskolc az élmények városa. Diósgyőr a város múltjának jelképe és a jövő lehetősége. A következő évben befejeződik a diósgyőri vár rekonstrukciója. A részlegesen újjáépült vár a panoptikummal, a lovagteremmel és a megújult kiállításokkal a kultúrturizmus központjává válhat. A diósgyőri vár lesz a háttere a lovagi tornák terének, amely épp úgy alkalmas történelemidéző viadalok és lovasversenyek megrendezésére, mint nagyobb lélegzetvételű koncertek, vásárok, szabadtéri színházi előadások, közösségi események helyszínének. Valóra válik a régi álom. 4,5 milliárd forintból európai színvonalú stadion épül Diósgyőrben. A rekonstrukció során átalakul a stadion környezete. A sportinfrastruktúra fejlesztés során az atlétika is új helyre költözik. Nemzetközi versenyeket, edzőtáborokat hozhatunk a városba. Célunk, hogy eredményesek legyünk az élsportban, hogy még több gyermek sportoljon. Együtt szurkolunk a Diósgyőrnek, együtt szurkolunk Miskolcnak. Ezek a képek azt mutatták be, hogy milyen sok lehetőség áll előttünk a következő időszakban.